Jó kis birka trágya a magas ágyásba. Igen, az a jó, hogy a birka, ugye a helyén, hogyha ide trágyázik, akkor azt össze tudom gyűjteni a szalmával együtt, az megy a komposztgödörbe, kicsit összeérlelődik, és ez tökéletes trágya lesz, tökéletes komposzt alapanyag. Fűrj átlagosan 2-3 év, de akár 5 évig is élhet. Én azt hittem, hogy tovább él amúgy a fűrj. Én biztosan többet választanék, csak az a baj, hogy drága. Tyúktetővel mi van? Nincsen, szerencsére elmentek. Úgy látom legalábbis, hogy a tyúkok jól vannak. Az ülőrudat azt most ma még nem csekkoltam, úgyhogy meg fogom nézni, mert amúgy úgy van, hogy az ülőrudnak az alján vannak ezek a kis piros szar tetűk, és ott ki kell, és akkor már rögtön megy rá éjszaka a tyúknak a lábára. Gyönyörűek a walliszi juhok, most néztem meg Googlin. Tényleg azok, és nagyon cukik, és nagyon kezesek. És az a jó, hogy ilyen nagy testűek. Nem ilyen kis minimanók. Lesz birkanyírós live. Nem én fogom nyírni, bár nyírtam már birkát, de nem tudom, nekem ez nem megy. Nyilván ez egy szakma, szóval fogok hozzájuk majd, aki körmöli majd őket, az fogja nyírni is valószínűleg. És akkor majd ezt így évente megejtjük. Körmölés a birkáknál nem tudom, hogy van, ugye a lovaknál tudom, hogy 5 hetente hívtuk, vagy 8 hetente a patkolókovácsot, aki körmölte őket, de mi nem patkoltuk, mert nekünk hucújaink voltak, és azok elég szívósak, meg nem mentek soha aszfaltra, úgyhogy felesleges lett volna patkolni, meg egészséges volt a patájuk. Juhoknál nem tudom, hogy van. Azokat mennyire sűrűn kell körmölni. Azokat is ilyen pár hetente vajon? Mert azt tudom, hogy évente így nyár elején van birkanyírás. Körmölés azt így most nem vágom. Hasonló elképzelésem vannak, mint amiket bemutatsz. Tök jó. Ritka fajta ez a bárány Magyarországon. Igen, mert ezt nem hasznosítják, se hús, se tej. Hát jó, nyilván a tejét hasznosíthatod, ha akarod, de ez gyakorlatilag hobbi állat. És nagyon-nagyon drága juhokhoz képest. Pont abból indultam ki, hogy akarok valami legelő állatot. Ez fix, mert rohadt sok olyan füves területünk van, ami kihasználatlan, és a biodiverzitás jegyében amúgy is szeretnénk minél több fajtát tartani, növényből is, állatból is, és a legelő állat az most így hiányzik a csoportból. Igen, néztem az alpakát is, mindjárt kitérek rá, hogy mi alapján gondolkodtam, és amúgy szívesen várok javaslatot, hogyha van bármi jobb ötletetek. Na nézzük a lovat. Imádom a lovakat, lovassportedzőnek tanultam, meg lovász végzettségem is van, viszont nem szeretnék úgy lovat tartani, hogy tudom, hogy nem tudnék napi 1 órát foglalkozni velük per ló, és én úgy tartanám azt jónak, hogy annyit foglalkozzanak velük, vagy foglalkozzak velük, különben nem lennének úgy beiskolázva, meg akkor így kiesnek a ritmusból, az nekik se jó. Én nem tudok egy rendszert felvállalni, hogy rendszert vigyek a lovak életébe, ami pedig tök fontos lenne. Szóval emiatt a lovakat kizárnám, másrészt jó lovat ilyen 1 millió alatt nem nagyon tudok most így találni, nem akarok rá ennyit költeni, ez a másik. Szóval ez egy nagyon nagy változás lenne az életünkben, hogyha lovunk lenne. A terület pedig adott. Ja, de nem, kéne nekik több legelő. Szóval ló kilőve. Következő, amit néztem, szarvasmarha, bármilyen fajta. Minimarhán is gondolkodtam, benne vagyok a skót felföldi csoportban, benne vagyok marhatartás, szarvasmarha, adok-veszek csoportokban, amúgy tök vicces a Facebookom, ahogy kinéz, baromfi adok-veszek, tápkeverős, baromfi betegségek, ilyen csoportokban vagyok benne, akkor szarvasmarha adok-veszek, lópóni, szamár, cserebere, meg ilyen csoportokban vagyok, amúgy mesélek, milyen hirdetések vannak ezekben a csoportokban, amúgy szakadok néha a röhögéstől, hogy hirdetnek állatot, meg lovaskocsit. Ez ilyen alaphirdetés, hogy lovaskocsi máshol gurulna. Hát nekem ez már alapból annyira komikus. Na, szóval minimarhát néztem, kértem már ajánlatot több helyről is, van most egy eladó bika, ami nagyon-nagyon tetszene, mini, tényleg, 105 centi a marmagassága, tehát kb. Idáig érne a háta, kis cuki-muki. Várjál? Nem, jó, kb. Itt az 1 méter nekem, itt valahol, így deréktájt. Na szóval eddig érne, tündéri, cuki, fekete, és ilyen kis cukkerszarva van. Tudjátok, mennyibe kerül egy ilyen? 1 darab? Itt is írt, várjál? 2000 euró, 800 000 forint, így sac per kávé, kb.
Szóval 800 000 forintért venni egy darab állatot, aminek gyakorlatilag semmi haszna, csak hogy legyen és cuki. Nem tudom, nekem ez valahogy most egy kicsit nem tetszik ez az ötlet. Van, aki olcsóbban hirdet. Hát én láttam még egyet, ami párban van, nem mini, de skót felföldi. Nagyon cukik, 1,4 millió a kettő. Megint csak azt mondom, hogy ehhez nincs kedvem. Barátnőmet ez nagyon irritálja, amikor valaki így mutatja, hogy nincs kedvem, és amúgy tényleg ez ilyen nagyon, nagyon gáz, nagyon vicces. Na, szóval ez megint csak nem szeretném, 1,1 millió meg 1,4 millió marhát venni. És más opció igazából most nincs. Talán van még egy liliputi páros, 6 évesek, nagyon cukik, 15 000 euróért. Úgyhogy ezek az opcióim vannak, tehát a minimarhát emiatt így kilőttem. Akkor jött az alpaka. Utána néztem, az alpaka eléggé stresszérzékeny, de nálunk a 3 kutyán a nagyobb stresszt szerintem nem tudok elképzelni egy alpaka számára. Plusz az alpakák egyedül elpusztulnak, akkor már többet kéne venni, de az alpakának is legolcsóbban darabja 400 000 forint. Tehát ha már 2 veszek, minimum, hogy többen legyenek, de inkább amúgy 3-4 kellene, akkor megint 1 millió fölött tartok, és megint van egy kényes, viszonylag kényes állatom, amire most így annyira nem vágyom. És ez a 400 000, ez az alja az alpaka csikóknak, szóval ez megint csak rohadt drága, amúgy állatot tartani nagyon drága hobbi. Úgyhogy alpaka főleg azért, mert gyomorfekélyre hajlamos, meg a fogát is ápolni kell, meg kicsit speciálisabb ápolásokat igényel. Emiatt ezt megint csak kizárnám. Akkor következő legelő állat tippem, ugye a szamár volt, abból minit vennék, mert ha már veszek egy nagy szamarat, annyi erővel lovat is vehetnék. Kb. Ugyanazt az ellátást igényli, annyi, hogy foglalkozni kevésbé kell vele, így lovaglás, meg tanítás, meg futószervezés szinten. De a szamár megint csak olyan, hogy amúgy semmi haszna, nem tudom milyen a természete, úgyhogy szamár emiatt kizárva. Mini szamarat egyáltalán nem találtam. Nem találok rá tenyésztőt, nem találok rá csoportot, nincsen eladó miniszamár sehol, pedig amúgy még a miniszamár az még szóba jöhetett volna. És akkor így lyukadtunk ki ott, hogy jó, akkor legyen birka. Az aztán végképp igénytelen, cuki. Van egy ismerősöm, nem mondom, hogy barátnőm, mert nincs köztünk nagy kontakt. A lovas suliban ismertem meg, ő volt az, aki a legszebben lovagolt, Izsó Boginak hívják, és nekik is van egy tanyájuk, ők azt hiszem lovakkal foglalkoznak főleg, de van egy Dundus, vagy Dundi nevű valiszi juh barátja.